Sziasztok! Ez most egy Minecraft jelenetet csinálunk. Na, akkor kezdődhet. Nagyon jól mondtad, Minecraft. De jó, boci, várj, elolvasom. Kópos, bocik, 1000 forint, Nem egy boci, tehén nem boci. és birka. Bika. És bika. Várj, ez egy tehén meg egy bika. Kóp, 500 forint, egy disznó. Kóp, 100 forint, egy csirke, 20 kg. Na, akkor körülnézek. Na, itt vagyok. Jó napot! Állj fel. 20 kilométer, ha előttem állsz. Jó napot! Mit szeretne vásárolni? Bocs. Mit csinál? A kurva? Nem baj, nem baj. Nem érdekel, na, akkor ide jövök. Na. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Szeretnék venni egy tehént, egy bikát, vagyis egy nem. Tehént, egy malacot és egy csirkét. Egy. Igen, egyet. Oké, akkor Az hány izé lesz? Miért googolt le maga előtt? Az Isten előtt. Na, akkor tehénért gyémántot kérek. itt van a csirkéért és a disznóért, és akkor hozom a... Smaragdot kérek a disznóért. Ez itt a csirke, ez itt a tehén, és ez Smaragdot? ilyen. Felálltam a barpultára. Na, adhatom? Holnap kiszállítom magának, további szép napot, holnap kiszállítom magának. Jó napot! Jó napot! Na, akkor legyen az, tudod, hogy én megfordítok, te meg oda beledobod. Sziasztok! Elértünk a videó végére, és jöhet a bugiroli! Elértünk a videó végére, és akkor ez hogy mondjam, hogy is játszani fog a csirkéivel egy zenét.